12 pontos programot hirdetett meg az Európai Néppárt csúcsjelöltje. Ennek alapvetése, hogy szigorúbban vizsgálnák a jogállamisági mechanizmusokat. Mint elmondta, nem fogják hagyni, hogy Orbán vagy bárki aláássa az alapvető demokratikus értékeket. Ennek érdekében egy független uniós testület felállítását kezdeményezi, amely körmére nézne a tagállamok igazságszolgáltatásának, korrupciójának és sajtószabadságának. Magyarán, nem lenne többet se Polt Péter, se Mészáros Lőrinc és az uniós milliárdok, se a kormányzati Gigamédia Holding, ami terjeszti a hazugságokat. Ez ellen egyébként hétfőn Jens Laude Juncker, az EB jelenlegi elnöke is tiltakozását fejezte ki a minap, és közölte, hogy húsvét után visszalőnek az álhíreket terjesztő tagállami vezetőknek. De más méregfogát is kiverné Orbánnak Weber javaslata, megerősítenék a határvédelemért felelős Frontexet, ami jelentősen megnehezítené a magyar kormányfőnek, hogy a kerítésre, mint Európa utolsó mencvárára hivatkozzon. Ráadásul a kormány családvédelmi csodahazugságára is csattanós választ készülnek adni, uniós szinten kedvezményes kölcsönt kínálnának fiatal családoknak otthon teremtésre, ami már az előzetes tervek szerint is sokkal több lehetőséget adna a hitelt felvevőknek, mint Orbán szemfényvesztése. Nagyon úgy tűnik tehát, hogy talán mégsem kellett volna kihúznia a gyufát a miniszterelnöknek, Weber ugyanis sokkal keményebb ellenfélnek bizonyul már most, mint azt Orbán valaha is gondolta volna.